30-ra sima bal jobbon, sima bal jobbon, sima bal jobbon, jobbon, 30-ra sima bal vége tető, vége a tető, és 70-re sima jobb, itt a sima bal, és sima jobb jobbon, jobbon a sima jobb, vagy bocs, balon, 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 és 150 tető, és 50 tető, és tetőről jobb 11, figyeld, mert a második tető után 50 jobb 11. 30-ra bal úton, 2 úton, 22-es úton, és 70-re tető, 70-re tető, és 100 sima bal, és 100-ra sima bal, ott a sima bal és 30 sima jobb, egyből a bal 2, egyből a bal 2, egyből a bal 2, és 30 bal 2, és 30-ra megint a bal 2, és sima jobb, és rajta a sima bal, és 70 vége a jobb 4, 70 végén ott a jobb 4, itt a jobb 4, figyeled! És 150 tető dob, 150 tető dob, ott a tető dob, és 150 sima bal, végén ott a sima bal, itt a sima bal, és 100 tető dob, és 100 tető dob, és 200-ra sima jobb. Küldöd át! Küldöd át! És 200-ra sima jobb, és küldöd, így van. És ott a sima jobb a végébe, 200 végébe megyünk, és normális a féktáv. Fékezünk majd. És bal egy úton, bal egyes, és egyből a jobb 13 féken. Én nem akar. Nem baj, az itt a jobb 13, és egyből a bal 4, 13, és egyből a bal 4, egyből a bal 4, egyből a bal 4, és 600 vége, így van, jó van, csinálod, ne essen fordulat le. 600 végén a bal 3, találj be a bal 3-ba 600 végén, ott a szalag. Figyelj! Bal 3 megint, és 50-re megint a bal 3, és 50-re itt a bal 3, rajta a jobb egy, bal 3 is rajta a jobb egy, és rajta a jobb egy, és 30-ra sima bal, és 30-ra jön a sima bal, és jobb 3, egyből rajta, jobb 3 úton, itt a jobb 3 úton, és rajta a sima bal, és 150 vége megint a sima bal, nem hangos. És 150 sima jobb, és 150-re sima jobb, és 50 sima bal hosszú, egyből a jobb 2. Sima bal hosszú, és egyből a jobb 2. És egyből a jobb 2. És itt a jobb 2, és rajta a bal 1. És rajta itt a bal 1, és 30-ra sima jobb, és 30-ra sima jobb, és 100-ra sima jobb, sima bal, sima jobb és sima bal, és sima jobb és sima bal, és 150 sima jobb, és 150 sima jobb, ott a sima jobb, és 100-ra jobb 3 úton, és jobb 3 úton, figyelj, mert jön a jobb 3 úton, és 200 le, és 200 le, 150 sima jobb, és 150 tető sima jobb, és tető megint a sima jobb, és egyből a jobb egy. Kapjad neki! 100 vége, a sima jobb jó volt az, és 100 sima jobb dob, és tovább vagyok. Dob, így bal 4 úton, és végén a bal 4 úton. És itt a bal 4 úton. És 150 vége, ezt kezdje, ha kibírja az autón, letapom magam. Itt a sima bal és 30 jobb 3, menjél balra, és 30-ra jobb 3, ott a jobb 3 a végébe, és 50 sima jobb, és 50-re sima jobb. És 50 tető balon, 100 fék, tető bal 3, menjünk át rajta, és tetőn a bal 3, ott figyelsz a bal 3-ra, itt a bal 3-ra megyünk kikerülőbe. Hol a tető van meg? Hát itt a tető, bocsáss meg! És 70 vége, tető, és 100 megint a tető, és 50 megint a tető, és 70 tető, 50 le jobb 3, ott a jobb 3, látod? És 150 vége, megoldott.
150 vége a sima bal, sima jobb. Sima bal, sima jobb. Sima bal, sima jobb, és 50 jobb egy bal egy. Sima bal, sima jobb, és 50 jobb egy bal egy. Jobb egy bal egy, menjél még. Ott a jobb egy bal egy a végébe. Itt a jobb egy bal egy. És egyből a bal egy, és rajta sima jobb. És rajta sima jobb. Itt a sima jobb, sima bal és bal egy. Itt a bal egy a végébe egyből, itt a bal egy. És 50 tető. És rajta jobb 22, rajta jobb 22. Itt a kettő. 200 vége a bal 2, 200 vége a bal 2, rajta a jobb egy figyelős, bal 2 a végén, és rajta a jobb egy figyelsz, mert sima bal és jobb 3, és sima bal, a jobb egy után sima bal, és egyből a jobb 3, figyelsz, egyből itt a jobb 3, és rajta a bal 11, jaj de szép! Itt a bal 11, belassultunk, és 100 vége a jobb 33, 100 vége a jobb 33, 100 rajta a jobb 33, rajta a bal 111-es, rajta a bal 111, itt a bal 111, rajta a jobb 111, jobb 111 rajta, itt a jobb 111, és rajta sima bal, rajta sima bal, itt a sima bal küldön át, és 100-ra jön a jobb 33. Ott a végében a jobb 33, rajta a sima bal, rajta a sima bal, és 30-ra megint a sima bal, itt egy sima, és megint egy sima bal, és 70-re sima jobb, és egyből a bal egy, egyből a bal egy, egyből a bal egy, és rajta a sima jobb, és rajta a sima jobb, és rajta itt a sima jobb, és egyből a jobb 3, bocsáss meg, most átnéztem, 50-re a tető, és 150 sima bal, sima jobb. Sima bal, sima jobb a végébe. És 70 tető dob, sima bal. 70-re mész is, sima bal, figyelj, mert a tető dob azért. És 100 bal, 22, itt a 22-es a végén. 70 tető balon, 70 tető a balon, balon, és 100-ra tető. És 50-re a bal, 50-re a sima bal, és a jobb 3, egyből a jobb 3 a sima balra. Itt a jobb 3, és 200 tető megint balon. 200 tető balon. És 400 végén a bal 3. 400 végén a bal 3. Vigyázz a végén a bal 3-ra, menjünk még! Ott a bal 3, látom most már itt rajta, sima jobb fékes, sima jobb fékes, megint a bal 3. Sima jobb fékes, bal 3, megint jön a bal 3, itt a bal 3, és 100-ra sima bal, 100-ra sima bal, ott a sima bal, és 70-re a jobb egy gumi, és sima bal úton, jobb egy gumi, sima bal úton, gumi, sima bal úton, oldott, és 200 sima jobb úton, rajta sima bal, sima jobb úton, rajta sima bal és jobb egy gumi. Sima jobban átküldött, sima bal, és jobb egy úton rajta, jobb egy úton, itt vagyunk. És gumis, nem baj, az megoldott, teker, sima bal és gumis, jó volt az. És 300 végén a bal egy, ott a bal egy csinált, Gabi nyugi van. Ott a végében a bal egy, és 30 sima jobb vége egyből bal 3. Bal egy, és sima jobb, 30-ra itt a sima jobb, és egyből a bal 3, egyből a bal 3, egyből itt a bal 3, és 150 tető. És 50-re a bal 2, tető után 50 bal 2, egyből a jobb 3. Ott a bal 2, és egyből a jobb 3. Mi? Elállítódottak. És sima bal. És 200 véget tető. És 250 sima bal, és rajta a jobb 11. Rajta a jobb 11. Figyelj. És jobb 11 rajta. Ott a jobb 11. 70 bal 3. 70-re a bal 3. Ott a végében valahol a bal 3, ott van. És rajta
rajta sima bal, hanem lapoztam kettőt. Vége, megint a sima bal. Húzik a kuplunk? Nem. Beesett a pedál, elállítódott. A sima bal a végére, figyel! És 100 sima jobb hosszú. 100 vége, sima jobb hosszú, egyből a sima bal. Sima jobb hosszú, menjünk. Ne várj vissza. És egyből a sima bal. És 300 vége, a jobb 33. A jobb 33 a 300 végén. Jobb 33. Jobb 33-ba betalál, figyelj a fékábra. És 70 sima bal. Ott a sima bal, és 30-ra sima jobb, és sima jobb 30-ra. Ott a sima jobb, és 300-ra sima jobb, sima bal. 300 vége, sima jobb, sima bal. Sima jobb, sima bal. Jó, sima bal, 400 vége. A sima bal egyből a sima jobb aszfaltra. Figyelj, mert 400 vége tempó, és sima bal, és egyből sima jobb aszfalt. Megoldod, nagy a tempó, de csinálod, a sima jobb aszfaltra megyünk, és 70-re a jobb 3. 70-re a jobb 3, jobb 3, és 100-ra a bal 3. 100-ra a bal 3. Itt a bal 3 a végébe, és 50 vége a bal 4. 50 vége a bal 4. A bal 4 is rajta sima jobb, és sima jobb rajta. És 400 végére figyelj, mert aszfalton megyünk, és jobb 3. Figyelj, mert jobb 3. Jó az autó? Jó. Azt meg hogy megyünk, ugye, hogy kétszer majdnem feldöltünk, de menjünk! Figyelj a végtávra, mert jobb 3 és 100, jobb 3 gumi. Jobb 3 gumira, figyelj! És arra 30-ra a bal 3 úton. Bal 3 úton, és 100-ra a jobb 3 gumi betonos, jobb 3 gumi betonos, mész a betonra fel, és 150-re a jobb bal 3. 150 vége a bal 3 a végébe, és 50-re megint a bal 3. És megint a bal 3, itt a bal 3. És 200 vége, megint a bal 3. Megint a végén ott a bal 3 kabó. És 50 jobb 3. 50 a jobb 3, ott a jobb 3 és 50 bal 3. Itt a bal 3. És 250 cél, de figyelj, mert jobb 3, figyelj rá, jobb 3-ra a célen átmegyünk, és a jobb 3-ra rettenetesen figyelj, mert dob. Nem befigyeltek. Hol? Szia, után. Ó, geci!